Itserakkaus ei ole itsekynnyttä, vaan pikemminkin oman arvokkuuden tunnustamista. Jotta voimme todella rakastaa toisia, meidän on ensin opittava rakastamaan itseämme. Itserakkaus on tärkeää, koska se auttaa meitä näkemään oman arvokkuutamme. Kuinka rakastaa itseään enemmän? Tee joka päivä jotain, mitä rakastat. Karsi elämästäsi negatiivisuus. Käytä luovuuttasi. Az én határok meghúzása, ez nem önzőség, hanem az önszeretet, az önmagat tisztelete. Hol vagyok én, és hol kezdődik a másik ember? Hogyan ismerheted fel a személyes határaidat? Figyelj az érzéseidre. Használj én üzeneteket. Például szükségem van egy kis időre egyedül. Ahelyett, hogy mit mondanád, miért nem hagysz békét? Légy határozott, de tiszteletteljes. Szerintem, ha a munkaidőm után már nem hívnál a munkával kapcsolatos ügyekben, légy következetes, és ne félj a konfliktustól. Ez jelent, hogy a határ igazán fontos neki. Mitä tehdä en armastada? Selkitä velja. Mitä mä nautin? Millega olen rahul? Missä ei lase tunda rahulolu ja onnettunnet? Ypi olema valiv ja ütlemä. Ei, se pole tõsi. Ole iseenda parim sõber. Harjuta sunnama oma mõtteid. Proovi uusi hobid, loe, õpi. Soov õppida ja areneda on juba ise kindel märk, et inimesel on võimed end armastada. See on hea algus. Armastus ei ole tunne, see on harjutus.